sebességgel lehet folyamatos fenköpödésre. Mit csinál? Most már tényleg mindjárt lecsap. Gondolod, hogy ő hallja? Érdekes, ez a kutyus az előbb még itt sétált lent a szigeten. Szerinted nincs összekötő út, vagy mit Már úgy, hogy csodálkozol? 3 másodperccel ezelőtt. Ja. És tök mások voltak vele, mi? Akkor másokat sétáltatok? És hogy megnőtt a szőre? Ja. De hosszú lére eresztették ezt a kutyát. Nézd, hogy mi van, mi a baj, mi van? Bazd meg, viszed ezt a hülye órást, és beteg a bajodnak az ember. Okos kutya, az. Na, haladjunk tovább, mert én szerintem nagyon emelkedik a víz, úgyhogy... Mi lenne, hogyha ez ebéd Action! után van? Nem. Nem lehet? Én tovább biciklizek. Megyek én is.